az apám szavát vallom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, a gyárak súlyát hordom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. A föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy sem föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. Az utcán éjfény gyöngy során mezők szorgos illatát, a jövő szabad szép szavát jelented, ó hazám. A múltam bölcső melegét, a létem ezer fűszerét, a vigaszt a száz kudarc után jelented, ó hazám. Hittem a szerény büszkeség békétlen békés nemzedék, jelen s jövő szól hozzám, ez itt az én hazám, ez itt az én hazám. Bravo, Ibora! Köszönöm szépen! Köszönöm! Megszólalni. Hát összedem a gondolataimat, hát az jutott eszembe csak, hogy hát borzasztóan meglepődtem, és vártam egy ibolyás előadást ebből a Hazám című dalból, és itt csinálta nekünk egy rock himnuszt, ami ráadásul sokkal dinamikusabb volt, mint képzeltem, meg mint valaha volt, meg sok máshogy énekelted, meg azok a prózás részek is nagyon jók voltak benne. Ez nagyon jó volt. Köszönöm szépen. Egy csomó dolog jut eszembe. Az első az, hogy bekeményítettél. Tehát most már nem fogsz hibázni. És ennek én nagyon-nagyon örülök. Ami nagyon-nagyon-nagyon tetszett, az egyik dolog az, hogy olyan széles skálán mozog az előadói stílusod, amit tulajdonképpen én alig láttam eddig még Magyarországon. Egészen a színészes ilyen megfogástól kezdve a blues rockos éneklésig. Mostanában láttam egy Janis Joplin videót, és valahogy úgy éreztem most, ahogy énekeltél, hogy egy olyasfajta ilyen mélység és egyben egy kis dekadencia is van az éneklésedben, az előadásodban, meg olyan profizmus csillan meg néha-néha, vagy most már egyre többször, mint az ő előadásaiban, és gratulálok. Köszönöm szépen.
Azt nem tudom, hogy bekeményítettél-e, és hogy nem követsz el több hibát. Mindannyian emberek vagyunk, és mindannyian követünk el hibákat, és ez nem gond, mert a hibák tökéletesek, és a tökéletes hibák tesznek minket pont azzá, akik vagyunk. Hajrá, tökéletes hibázók! És tulajdonképpen én csak meg akarom köszönni neked ma is a tehát az első ilyen valami, ami megrázott. Már teljesen rutinosan beültem, kisminkeltek, minden olyan rutinosan megy. És akkor megjelensz te, meghallgattam a szépen éneklő kollégákat, azt is meghallgattam, de te igazán fel tudsz rázni, és bele tudsz nyúlni az embernek az agyába, a lelkébe, a szívébe. Szóval már mondtam, de hát Isten adta ős tehetség. Gratulálok, és köszönöm, hogy hallhattam. Köszönöm, Sanyi. Általában szerencsésebb így a sorban negyediknek megszólalni, mert addig van ideje az embernek gondolkodni, hogy mit mondjon, de most nem tartom annak, hogy nem tartom szerencsésnek, hogy a negyedik vagyok itt a sorban, mert annyi minden jót és szépet elmondtak már rólad, hogy én most már csak ügyetlenül próbálkozhatnék, hogy ezt valahogy felülmúljam. Úgyhogy én csak azt szeretném mondani, hogy gyönyörű szép volt. Köszönöm szépen. Nem érdemes tagadni, hogy tényleg egészen lenyűgöző. Mondok neveket, kikre emlékeztetsz. Tehát Domján Edit, Töröcsik Mari. De ennél sokkal fontosabb, hogy szerintem magyarságból példát az összes bőrfejűnek te mutattál. És köszönöm, hogy te énekelted el. Köszönöm szépen.